Hello, sziasztok, én Pizzer vagyok, és ebben a videóban most bemutatom a Mobs projektemet. Ezek ilyen kis házi állatokra épül, ugye, és akkor ugye nem nagyon szeretem, hogyha a slime-ok ezeket a majmokat megtámadják. Jó, és véletlen gondolom beesett, vagy nem tudom. Remélem az a nagy nem esik be. Jó, na. Búza kell, és már egyből követnek. Még oda se adtam nekik, de már egyből követnek. Látjátok? Ez is egy 1.2.3-as Force Update. Na akkor most adjunk nekik búzát. Adjuk oda nekik. Elkezdenek puszikodni, és lesz egy kis malac. Aztán két fehér esetén lesz egy fehér bárány. És mi lesz, ha színes birkákat engedünk össze? Szerintetek melyik a sötétebb? Hát még szép, hogy a lila. És lesz egy lila kisbárány. Sárga. Hát majdnem. Te meg menjél már innen. Te nem vagy benne a videóba. Sic? Itt meg zöld lesz, ez egyértelmű. Nem, fehér. Nem tudom, akkor ez most valami bug. Na mindegy. Ugyanígy működik a gombás teheneknél is. Lesz egy kis tehén. Ugyanígy működik a rendes teheneknél is. Sic, te se vagy benne a videóban. És leszel, és ugyanígy működik a csirkéknél is. Elvonulnak egy sarokba, és lesz, előszalad a seggéből egy kis csirke. Hát, ez egy ilyen rövid kis mobos projekt volt, hát remélem tetszett, próbáljátok ki ti is. Sziasztok! Én Pizzer voltam.